megyünk Esztergályos Cilikéhez. Ő a kedvenc riportalanyom. Mi mindig nagyon jókat beszélgetünk, mindig vicces lesz, de mindig komoly mondani valóval. És hát én szeretek ilyen élettapasztalt, idős emberekkel beszélgetni, művészekkel beszélgetni. Az élettapasztalatuk, a meggyőződésük az hihetetlen tanulságos. Én biztos vagyok benne, hogy most is Cilikével, amit elő fogunk adni, mert nagyon szeretjük egymást, nagyon tiszteljük egymást. Tehát én biztos vagyok benne, hogy itt valami csoda fog történni. Hello! Szia, Cili! Szia! Na hát akkor gyere be, nézd oda fel, hogy milyen gyönyörű. Gyönyörű. Tényleg, csodálatos. Kabát, le? Hát, kabát. nincs itt hideg. Hát azt mondom, hogy vedd le. Hát leveszem. Na gyere. Cilike, Igen. hát nem először találkozunk. Nem. De itt nálad először, és köszönöm, hogy beengedtél, hát azért Igen. nem olyan gyakori az. Igen, nem gyakori, de én beengedlek. Téged biztos, meg téged. Látom, te használod a mobiltelefont, meg minden. Igen. Tehát teljesen megbarátkoztál a mai, Igen, hát minek igen. nevezzük ezt a modern technikával, Igen, mindennel, igen, nem? hát fiatal vagyok. Hát persze, hát mert öregek nem tudnak mit kezdeni. De te fiatal vagy. Én 82 múltam. Hát, figyelj, Igen. sok 41 éves. Na jó, de ki vagyok festve. De energiáról beszél, olyan energiád van. Jó, hát olyan persze. energiád Igen. van. Ez De komolyan. amikor reggel felébredek, akkor Az azt a 10 mondom, perc, nem? nem mérem, mert kijövök és rögtön megterítek, de mondom, én nem kelek fel. És akkor így indul a nap. De hát most is aktív vagy. Hát persze, hogy aktív. Hát millió egy dolgot csinálsz. Hát igen, de játszom 5 darabban az Új Színházban, és... 5 darabban? Csak. Csak. De a pandémia előtt 13 darabban voltam, 6 helyen. És honnan van ez az energia? Mondd Az nekem. Istentől. Istentől? Nem szokták kimondani, ez olyan csúnya. Persze ne ítélkezzek, mert van, aki másban hisz. Jó, hát egy Isten van, hát most lehet Jó, másképpen hát nevezni, de igen, van, aki tudományba hisz, igen. neki tudomány az Isten. Van, akinek... Nem, hát azért a hitnek, a tudomány az nagyon jó, csak nem kíséri el a végső útjára. Hát ott nincs tudomány. A tudomány elhagyja az embert, amikor szólít az Úr, hogy elég volt. Hát valamelyik nagy filozófus mondta, hogy a halál pillanatban mindenki Isten hívő lesz. Igen, vagy amikor igen, zuhan a igen, repülőgép, igen. akkor nincs ateista. Nincs. De mindenki azt csinál, amit akar természetesen. De Minket már ez nem én nem szólok bele a világban, nem szólok bele a másikba. Amiket el akartam mondani, mert gondolkodtam, hogy miket, az nagy baj, hogyha gondolkodom, mert spontánan sokkal jobb, hogy azt kell megtanulni egy embernek, hogy a másik, akivel éppen együtt él, vagy beszélget valahol, vagy találkozik, hogy megértse a másikat, a másiknak a fejével kell gondolkodni, és azt kell megérteni, és akkor tudunk együtt dolgozni, vagy együtt élni. Így van. De az nem könnyű, Nem. mert én teljesen más vagyok, mint az Uram, és mindenhol mindenki más. Aki 2 ember teljesen egyforma, fogalmam nincs. Milyen? De olyan én még nincs, nem olyan nincs. találkoztam. De ahol 2 ember mondjuk teljesen más. Igen. 2 jó barát, 2 Igen, szerelmes pár, igen. házas pár, testvér, bármit mondjuk, és ott ha ego probléma jön, hogy nekem van igazam, és meg akarom győzni a másikat, akkor ott baj van és konfliktus. Igen, de azért mondom, hogy már eleve azt kell, hogy te mondtál nekem valamit, azt nem értek vele egyet, és akkor ki kell bontani, hogy miért is mondtad azt, mire gondoltál, most nem konkrétan veled, hanem hogy egyáltalán a társas lény, de különben kacagni fogsz. Az ember nem társas lény, mert igazából... Igen, biztos. Te nem vagy társas lény? De figyelj, nem szabad függeni senkitől.
Ha két ember együtt él, és függő viszonyban van, mert az több, mint ő, rossz. Ha kevesebb, mint ő, rossz. De érzelmi függőség van, mert valakit szeretek, Hát azért vagyok érzelmi- együtt. Hát persze, Nem? persze. Hát most De képzeld el, ha elmegy. Na, Hát- 20-30-40 év után elmegy a másik, és hogyha függő viszonyban vagyok a férjemmel, akkor abba belehalok, ha elmegy. Ha önállóan tudom azt, hogy én mit érek magamba, magamnak, nem másnak, Igen. magamnak, nem mondom, hogy hurráznék, biztos, hogy nem, de tovább kell lépni. De ha azt a fájdalmat, ami mondjuk másik elmegy, és le kell gyászolni. Most elmegy fizikailag, vagy azért, mert Az Isten mindenkinek más az de- élete, igen. Nem, bocs, mondd végig. Nem, mondd el. Nem, csak azt akartam mondani, hogy akkor is azt a gyászt azt valamibe kapaszkodva kell feldolgozni. Van, aki Isten hitében, van, aki nem. Igen, na jó, de mondjuk nem tragédiát mondtam példának, hogy meghal, mert azt nem lehet kiheverni egy anyát, egy apát, egy gyereket, hát Isten őriz. Így van. Úgyhogy, de De a szakításnál is kell legyászolni. A szakítást is, az is gyászsal jár. Na, az is veszteség. mindenkinek más. Igen. Mindenkinek más. De ezt mondom az elejétől fogva, hogy meg kell érteni az ő életét, hogy miért lett ennek a kettőnk kapcsolatának ez lett a vége. Igen. Hogy ott hagyott. Hát akkor szokták mondani, hogy én mindig viccelek, meg mindig jókedvű, mitől, de nem kedvesen, hanem 100 kedvesen, és 3 pejoratívan mondja, akkor azoknak mutatnék valamit, hogy az élet olyan, hogy az ember megpróbál, ha nem tud úszni is, hogy kijöjjön a vízből, mert különben megfullad. Ezt tudom ajánlani mindenkinek. De azért ehhez kell egy 82 évnyi tapasztalat. Hát Mert ember 82 fejlődik. még nem kell, hanem... 81. Nem, várjál, de az lenne igazán jó, ha az ember fiatalon már ezt tudná. De hát ez nem működik. Dehogy Ahhoz nem. tapasztalni kell, nem? Sok tapasztalat Mert kell, ember- okoskodni saját magadban, ne legyél okostojás mások előtt, az nem jó, de hát a hit, a szeretet és a jövő és a cél, ez a 3, ha benne van a kopotyóba, akkor az ember tovább tud menni az életben. Gondolom. Te, mint színésznő, Igen. művész ember, Igen. szobrász, Igen. festesz, Igen. mindent Igen. csinálsz. Tehát a művész lélek vagy. Igen. Ez a művész léleknek, ez előny? Tehát a művésznek A lenni? cél Nem. maximális. Hogy ez a telepátia, empátiával lenni. Hogy megérteni Hogy másokat. megérte? Igen. Hát ez muszáj. De ezt az életbe is muszáj, mindenkinek. Muszáj. Muszáj megérteni a másikat, mert különben nem tud élni. Jó, de ha kimész utcára, nem azt látod. Hát, De azt akarom, hogy mindenki értse meg a másikat, lásson benne embert. Na, ez a legfontosabb. De nagyon ritka az ember, de most már majd jobb idők lesznek, és igen, Igen? és biztos. Ezt érzed? Igen. És reménykedem abban, hogy aki arra megy, hogy a másikat tönkre tegye, az előbb, nem utóbb, előbb megkapja a büntetését. Ez a karma? Hiszel a karmában? Hogy... Én az Istenben hiszek, és ez az én életemnek a filozófiája. De azon kívül, hogy a jó Isten által van energiád, Igen. te teszel valamit érte, hogy ilyen friss maradjál azért? Dehogy teszek, semmit nem teszek. Hát annyit teszek, hogy próbálok, tehát színházba próbálok, játszom, dolgozom lent a műhelyben, főzök, sütök. De tudatosan karban tartod
memóriát, vagy meg a mozgást, meg minden? Nem, a mozgást lusta vagyok, mert gyalogolni kéne, mert a 4 csípőcserém volt, más egyután nem tudják. 4 csípőcseré, csak 2 van az embernek. De 2-szer kellett. 4-szer. 4-szer? Ezt a balt 3-szor, ezt egyszer. Igen, igen. És kéne mennem gyalogolni, de nem gyalogolok. És akkor az kellemetlen. Tehát a utcán bizonytalan vagyok, mert ugye biciklivel járnak a járdán, rollerral járnak a járdán, rohan valaki, és puf, jaj, bocsánat, és az ott marad. Ma azt sem mondják sokszor. Nem csak mondom, hát persze, hogy tudom. nem nagyon megyek. Most majd megint megyek orvoshoz, és akkor talán hajlandóak adni nekem olyan igazolványt, hogy ne kelljen az autómtól gyalogolni 200 métert, mert nem tudom. Egy rokkantsági enged, nem igen, valami engedett? persze, persze, de azt szokták mondani, hogy hát maga játszik a színpadon. És? Hát ez az, ha mit akar? Na jó, de 10 métert megyek ott, vagy 2. Az utcán Ez meg más. szeretnék Így menni, van. de nem tudok, mert félek. Jó, de hát az a színpad az ad az embernek energiát. Tehát ott elfelejted, hogy hány éves vagy, meg mi. Nem is gondolok rá, nem? persze. Hát és ott aki van a plusz ezzel energia. jön, hogy hány éves tetszik lenni, meg drágám, ha kimennél arra-balra. De te hiú vagy ebből a szempontból? Nem, hanem fölösleges. Tehát, hogyha Cili néninek szólítanának, akkor Töröcsik Marira hivatkozom, nem vagyok néni. Igen. Művésznő, de ez már a gyerekek már nem tudják, hogy mi az. Hát, Nem tudják, hogy művésznő? Nem, senkit. Hanem, de ez nem baj, akkor Cecília. Cecília, kérem. Cecil. Így, Cecil, kész, Cilike. ennyi. De ja, igen. Tehát, hogy értsed a másiknak a fejével gondolkodást, meg kell érteni. De most akartam valamit mondani, és nem tudom, hogy mit akartam mondani, mert elfelejtettem. Akkor én Igen, kérdezek. na. Szóval te most ha szerepet kapsz, akkor te gondolom válogatsz, hogy mit Nem válasz és válogatsz. mit nem? Ahol én vagyok, az Új Színházban, ott a Dörner György az igazgató, és én benne hiszek. Aha. Ő hisz bennem, és ennél több nem kell. Nem is kell, így van. Most kezdünk próbálni, mert 2 éve már tavaly volt egy kabaré összeállítása, a Parisiánál a címe, és régi 1930-ból kabaré tréfák, én Kismanyi után, Tábori Nóra után játszom ezekbe a tréfákba, jelenetekbe, Ulman Kriszta rendezte, és látod, mert 100 000 dolgot akartam mondani, és tehát én nem próbáltam már 2 éve, és utolsó darab volt a 80 éves születésnapomra, Dörner György iratott egy darabot a Vajda Katalinnal, és az a címe, hogy se itt, se ott, de összesen 14-szer ment 2 év alatt. Na, tehát nagyon ritkán játszom, mert 5 darabba vagyok, de mindegyik vagy megy egyszer, vagy nem megy egyszer. Tehát 6 hetente mennek a darabok, de ez a struktúra most. De hát sok lenne, akkor nem lenne akkor baj? 25 előadás, az ilyen lenne. Na, és akkor, tehát az megvolt, és most kezdjük a Zserbó tangónak a folytatását. Most ez pályázatot írtak ki a színház, és most február 28-án becsukják az ajtót, és akkor most kezdünk majd márciusban próbálni. 92. előadás volt, most a 93. lesz holnap éppen Zserbó tangóból, és annak a folytatását, de oda bekerül a Koncz Gábor, a Tordai Teri, Timko Eszter és én vagyunk. Aha. Tehát, hogy Csupa nők. Mit mondtál? Hát a legtöbb az női szereplő, nem? Nem, hát persze, egy öreg otthonban játszódik, színész otthonban.
De az jó, az egy nagyon hálás téma. Ott Hát aztán persze. kibontakoznak a dolgok. Kibontakoznak, igen. De ha már itt tartunk, te el tudsz képzelni magadat nem játszani? Hát nézd, nem fogok eret vágni magamon, az biztos. De én nekem már sokszor volt, hogy mély repülés volt, megkértek, hogy álljak, nem kértek meg, szóval váltottam. Igen. Ha lenne olyan kedves átadni a székét, átadtam kétszer-háromszor, nem vágtam eret, a Jóisten mindig megsegített. Akkor máshova kerültem. És a mamám mondta mindig, hogy ne es kétségbe, ha valami rossz ér jön helyette, sokkal jobb. Hát van, amikor olyasmi történik, ami adott pillanatban nem tetszik az embernek, Hát, de hosszú távon javát szolgálja. igen, de hát észre kell venni, mindent észre kell venni. Te mindent észreveszed? Igen, én úgy születtem, hogy mindent, egyszerre 4-5 dolgot, és mondom, az miért van ott, ő miért jött be, ő milyen rossz kedvű. Hát persze. Igen. De ahhoz kell valami Nem, speciális agynak lennie, mert igen, de máskülönben... ez sugallat. Ez sugallat. De mindig is ilyen istenhívő voltál? Mindig. Nem volt olyan esemény, Nem. amikor ez berobbant az életedben? Nem. Egy pici korod óta. De jó. Tehát volt, amikor nagyon nehéz volt a istenhívőnek lenni, a hosszú évtizedeken keresztül előző rendszerben. De én nem tudtam róla, hogy nem szabad. Hát én nem voltam beavatva. A mamáék nem avattak be olyan dolgok, politikában nem avattak be egyáltalán. Azt sem tudtam, hogy hol élek. Annyit tudtam, hogy jártam az iskolába, ezt mondta uram, hogy még egyszer elmondom, lelő, hogy tehát én éltem az életemet, és dolgoztam 8 és fél éves koromtól. Jó, de azért az előző rendszerben az Igen, de számon tartottak. nem tudtam róla, mint gyerek. De nem volt hátrányod belőle? Nem. Hogy hülye vagyok? Nem úgy, nem. Hogy hívő vagy, hogy vallásos vagy. Nem mondtam. Nem mondtad senki. Nem mondtam. Akkor nem, annyit észrevettem, hogy nem mondja senki, hogy imádkozik. Igen. Nem mondja senki, de nem volt senki, aki figyelmeztetett volna, hogy nem. Láttunk magát a templomba vigyázzon. Nem jártam Cecília eltársnő most se, különben. Isten bocsássa meg, nem. Na, Én nekem megvan az életem, megvan a hitem, itt belül. Te nehezen engedsz be embereket az életedbe? Mondjuk egy barátság? Vagy könnyen barátkozol? Nem. Az első szó, ami volt az életemben, amikor kezdtem beszélni, a nem volt. És ez maradt is. Igen? Mindenre azt mondom, hogy nem. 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 Igen. Hát nem. Tehát nem. Úgy engedek be, hogyha valaki szimpatikus, kedves. Ja, igen, eszembe. De várja, megint kivered a fejemből. Tisztelet. A tisztelet ma már nincs. A nevemnél gondoltam, hogy elmondom. Tehát sokkal többet ér egy élet úgy, hogy tisztelem a másikat, aki megérdemli. Igen. A tisztelettel többek vagyunk, nemesebbek vagyunk, boldogabbak vagyunk. Na, ezt akartam elmondani az előbb, csak beleszóltál. Na szóval nem olyan könnyű ez a bizalmi körön belülre kerülni te nálad. Nem, csak az, aki megérdemli. Tőlem. És aki örül annak, hogy kezet fogok vele, hogy örül, hogy felhívom, hogy felhív. Tehát az, hogy mindenáron... Ja, ez a mű. Ezt mondták, ezt szokták mondani, hogy mitől van ennek olyan jó kedve? Azért, mert az Isten megsegít, hülye. Ezt? Mondom én annak, aki gonosz. Hát gonosz. Hát jó, hát ezt adott neki a Jóisten, biztos valami oknál fogva, nem? Nem, de hát, azt nem értem én ezeken a interneti megjelenéseken, hogy miért bántják egymást. Sok művészt úgy bántanak, énekest, hogy ő, na de van olyan, aki megírja a nevét, de nem úgy hívják természetesen. Persze, ez az álprofilból. Igen. De nekem ilyen szempontból nagyon fájó dolog is volt, és én először reagáltam,
valaki kommentelt, tehát amikor Töröcsik Mari meghalt. Igen. És hát a legtöbb ember, jaj, de nagy veszteség, meg hű meghalt. Igen. És volt 2 barom. Igen. Akkor ha kit érdekel ez a vén öregasszony? Jó, de hát ez ő neki a bizonyítványa. Hát erről beszél, de hát ez egy külön kaszt. Ezek a trollok, akik bármiről is de szó mondom, van. hogy én úgy vettem észre, aki velem gonosz, meghal. Igen? Igen. Úgyhogy vigyázz. Hát én még élek, várjál. Akkor nem voltál. Nem, sose leszek. Nem, hát én tisztellek meg. De van egy-két ember, aki nem bír elviselni azért, mert ilyen vagyok, amilyen vagyok. És millió ember, nagyon sok ember nagyon szeret, azért, mert ilyen vagyok. A mamám mondta, amikor én mondtam, hogy szegény valaki, roppant beteg, hogy miért nem segítenek rajta. Cilike, bármelyik pillanatban felfedezik az ellenszerét, kap egy csepp, miért a vészes vérszegénységre igen. meghaltak rengetegen. És akkor felfedezték, hogy a májból 2 cseppet kapott a szájába, és kezdett meggyógyulni. Tehát én ebben hiszek, hogy aki megérdemli, mert jó ember, az megmenekül. Rengeteg példát tudok mutatni. A legborzasztóbb betegségből is kimásztak. Igen. Isten segítségével. De hát nézd, ha úgy nézzük, akkor ugye Buddha Krisztus előtt 500-ban élt, igen. meg előtte egy Mahavir Jain, aki 700 éve, és azóta mondják folyamatosan, hogy béke, szeressük egymást, ne bántsuk neki egymást. lehet, hogy nem volt rá olyan befolyása a világban. De Jézusnak se sikerült, már milyen egyszerű üzeneteket mondott, amiben belekapaszkodik az ember, akkor nem lenne probléma, de emberek nem hallgatnak rá. Nem lesz? Nem. Igen? Nem lesz De mitől probléma. vagy én optimista? Csak? Ezt érzed belülről? Igen. De jó. Hát úgy legyen. Úgy legyen, én teljesen egyetértek. És ha nem, akkor majd odaállt megtudom, hogy miért nem sikerült. Milyen odaállt? Milyen odaállt? Hát itt leszel még sokáig. Hát jó, nem akartam most elmenni. Ja, de hát én 30 év múlva. Hát ki tudja, nem tudjuk. Nem szabad félni. Félni a félelem. Félelem is megöli az embert. Az biztos. Az biztos. Nem szabad félni. De te mennyi időre tervezel előre? Általában? 207 évre. 200. Csak úgy szabad, ha nem? Nem, hát csak egészség. Tehát béke, egészség, és szeretet, hit és cél, ebben hiszek. De stressz az igazi gyilkos. A stressz. Az betegíti meg az embert, nem? Mitől stresszel az ember? A félelem. A bizonytalanságaiból. De nem szabad. Hát meg kell találni azt az életben, ami biztos. Hát neked vannak biztos pontjaid. De lehet, hogy 1 perc múlva már nincs. Akkor meg kell találni a következő lehetőséget. De ezt könnyű kimondani, de hogy találod meg te, amikor baj van, amikor úgy érzed, hogy már bármikor, ha úgy érzed, valami nem stimmel vele, nagyon akkor mit sokszor. csinálsz? Nagyon sok, mert ezt szokták még kérdezni tőlem, hogy mitől tetszik olyan jókedvűnek lenni, hogy élek. Nem mondok csúnyát utána, mert szoktam utána de csúnyát. mondjad csak nyugodtan. Nem, itt nem mondok, nem, képzeld el, mi lenne. Nem, hogy élek, mert rengeteget voltam beteg, rengeteg volt, olyan baleset volt, nem az, hogy elütött egy autó, nem ilyen, színpadon kiugrott a lábam, színpadon elcsúszott, elestek, kibisakott. Igen, elszakadt a rotátor köpenyem, az 96-ban, rengeteget operáltak, itt-ott, nem tudtam levegőt venni, mert olyan beteg voltam, és kigyógyulok belőle, és boldog vagyok, hogy 2 lábam, mert még az első műtét előtt fájt nagyon a csípőm. És itt a kertben sétáltam, de egyre rosszabb volt. És az operáció után, ez 11 évvel ezelőtt volt,
felgyógyultam 2-3 hónap múlva, és akkor tudtam menni, sétálni, és azt mondtam, ordítottam, egyedül voltam az erdőben, ja, hát így könnyű, ha van lábad, hogy menni, de akinek nincs, az szegény, az is meg, miért, hány a paraolimpia, hát hány olyan ember van, akinek nem sikerült 2 láb, 2 kéz, 2 fej, hogy, igen, azt direkt mondtam, hogy olyan okos, hogy túl tudja élni azt, hogy az Isten nem áldotta meg, hogy valami hiányzik, de mégis... Minden rendben legyen, de olyan ereje van, akarat ereje, hogy azokat kell utánozni, akiknek, na például hátrányos helyzetből a legtöbb ember sokkal többre viszi az életben, mint aki megkap minden. Mindene megvan, minden testrésze, agya is van, memóriája is van, minden olyan könnyed, így már nem tudok csinálni, mert fáj az ujjam, hogy... De én csinálok, ezt szinkronizálok. Jó, mindent megkapott az Istentől, és céltalan az élete, mert nem tudja felfogni, hogy milyen csoda van Egyáltalán, hogy egyetértek. Hát ami van, az becsüljünk meg. Igen, mert amíg embernek nincsen... Igen, de hát miért van? Hát szegény, én nagyon-nagyon sajnálom, mert a legnagyobb betegség, ha valakit magát gyilkolja. Tehát igen. Nem úgy, hogy rögtön meg akar halni, hanem mind narkótól, szép lassan alkoholtól, pusztítja cigarettá, és nem gondol arra, hogy a végén, ahogy mondtad a legelején az interjúnak, hogy az utolsó pillanatban mindenki hívő lesz. Tehát akkor már késő rájönni, hogy hagyd abba, fiatal emberek mennek tönkre. Hát igen. Hát, hála Istennek a mi időnkben, tehát nem a te idődben, az hát én nincs időben nagy különbség. nem. Az én időmben nem volt más, alkohol volt. De hát aki nem alkoholizált, csak szerette, az társaságban, meg otthon a feleségével, férjével jól érezték magukat, de nem szabad semmit sem, sokat, túl. Arányokon múlik minden. De igen, de a fiatalok, amikor fiatal az ember, ez se a gyerekek, nem a gyerekek, hanem a fiatalok a színházban, gondolom, sok fiatal van, el se tudják képzelni, hogy mi az, hogy idősen, de nem kell hozzá idősnek lenni, hanem elkopik a lába, ez minden, és hogy mit szenvedtünk, és mindig kijöttem belőle, de nem tudják elképzelni, hogy milyen előny egészségesnek lenni, és békében élni. A kutya fáját. Igen. Nem mondtam csúnya. Jó, akkor kutyafájáról jut eszembe. Na, Hiszel szerelemben? Szerelemben? Hát igen, persze. Ugye? Hát mi az, hogy hiszel szerelem? Párkapcsolatra? A két ember közül szerelemről. Hogy a ugye, mert az fenében? egyik az gyógyít, az képes gyógyítani. De nem szabad akkor se függeni a másiktól. Ezt kell a fiataloknak mondani, mert tanuld meg, magadba találd meg a jót, magadba találd meg a pluszt, és vedd észre a másikat, és szeresd, de amikor jön a krach, akkor meg kell próbálni, mert igen, hogy ne hinnék a szerelemben. Hát imádok szerelmesnek lenni. Ja, hát én is. Hát, uramban 40 éve vagyok szerelmes. De ez egy nagyon nagy dolog. Persze. Nagyon. Hát én most, ugye, a szerelmem, egy éve vagyunk együtt, és az valami csoda, tehát azért az nem pótolható, nincs pótcselekvés arra. Nincs, de mondom, mert én azért sokat éltem meg, boldogságot, meg keserűséget, hogy találd meg mindig a kék madarat. Kész, ennyi. Lejárt a mandátum. Lejárt az idő, de kék madár az gyönyörű. Igen. És melyik az a kék madárnak, mi a neve? Nincs olyan. Nincs olyan, tudom. A kék madár. Olyat kék madár.
Hát Cilikém. Igen. Én nagyon Tényleg örülök. lejárt? Vagy csak Nem, hát te viccelek? mondtad. Nem, Én csak hiszek viccelek. neked. Nem, viccelek. Most megkérdezzük. Adél azt mondta, hogy igen, lejárt. Hát én csak annyit mondok, hogy az egy legjobb végszót adtál. Hát azért mondtam. A szerelem Az kék is- madarat. Igen, az is tudatos volt. Hát Tudatos. persze, az élet. Hát ilyen egy Az profi élet, nyilatkozó. az életben a kék madara. Igen. És egy kicsit odaadni a másiknak, de Hát Cilikém. köszönöm. Jó. Isten éltessen, Isten vigyázzon rád, és vigyázzon ránk, és békét, és egészséget, és boldogságot, becsületet, és becsületesen szeretni az életet. Ámen. Ámen. Így legyen. Csók. Csók.